Az EasyTrack MLKR Kft. Nevében köszöntöm Önt! A következő néhány percben lépésről lépésre mutatom be az MLTrack műholdas nyomkövető alkalmazás felhasználói oldalának nagyszerű lehetőségeit. Kérem, helyezze magát kényelembe, és a bemutatót már is elkezdjük. Belépés, a felület nyelvének kiválasztása. A rendszer ismertetését a belépéssel kezdjük. Válasszuk ki az oldal megjelenésének nyelvét. Belépés, felhasználó jelszó megadása. Adjuk meg a hozzáférésünk, más szóval fiókunk felhasználói nevét és jelszavát, majd kattintsunk a belépés gombra, vagy nyomjuk meg az Enter billentyűt. Jármű kiválasztása. Az egérmutatót a képernyő jobb szélére húzva megjelenik a járműválasztó lista. Itt válasszuk ki a megtekinteni kívánt járművet. A jármű kiválasztását megtehetjük a térképes felületen a jármű ikonjára történő kattintással is. Térkép nagyítás, kicsinyítés, mozgatás. A bal oldalon található nyílgombokkal a térkép jobbra-balra felmozgatható. Ugyanezt megtehetjük úgy is, ha megfogjuk a térképet az egér segítségével, és egyszerűen elhúzzuk, majd elengedjük. A plusz-mínusz gombokkal nagyítható, illetve kicsinyíthető a térkép a kívánt mértékben. A jármű kijelölése megszüntethető, ha ismételten rákattintunk az adott jármű ikonjára. Teljes flotta megjelenítése. Ha a 3 autót jelölő ikonra kattintunk, akkor a rendszer olyan mértékűre nagyítja a képet, hogy a teljes flottánkat láthassuk a képernyőn. Online nyomkövetés. A jármű kiválasztása után betöltődik a napi nyomvonal, amely kék vagy zöld vonallal kerül megjelenítésre. A kék, illetve zöld nyomvonal a rendszerhez opcionálisan illeszthető kapcsolóállását mutatja, melynek segítségével elkülöníthetőek egymástól a céges és magánutak. Ugyanezt a kapcsolót a felmerülő igények alapján más célból is használhatjuk, például a gépjármű klímaberendezés bekapcsolt állapotának jelzésére. A nyomvonal mentén látható stop táblák megállási pontokat szimbolizálnak. A kisméretűek az 5 percnél rövidebb, a nagyméretűek az 5 percnél hosszabb megállásokat mutatják. Az egérmutatót a tábla fölé helyezve szövegbuborékban tekinthetők meg az adott megállási pontra vonatkozó részletes információk. Státuszkijelző. A képernyő felső részén a státuszpanellel találkozunk, amelyről leolvashatóak a kiválasztott járműre vonatkozó közlekedési adatok. A kijelző alatt lévő nyílra kattintással lenyitható egy kiegészítő panel, amely az aktuális üzemanyagszint és hőmérsékleti adatokról nyújt tájékoztatást. Automatikus követés. A célkereszt ikon segítségével bekapcsolhatjuk az automatikus követési funkciót, amely a jármű ikonját mozgás közben folyamatosan a képernyő közepére pozícionálja. Ismételt kattintással a funkció kikapcsolható. Térképnézetek váltása. A térkép, műhold és kevert feliratú gombok segítségével egyszerűen válthatunk a kívánt megjelenési módok között. A műholdas térképnézet még az épületekkel zsúfolt nagyvárosi környezetben is kitűnő lehetőséget biztosít a gépjármű pontos helyzetének felderítéséhez. Ebben a térképnézetben egyetlen gépjármű sem maradhat rejtve. Napi grafikon megtekintése. A bal oldalon található kék színű, grafikont szimbolizáló ikon segítségével megnyithatjuk a napi grafikont, amely megjeleníti a sebesség, üzemanyag és hőmérsékleti adatokat. Grafikon nagyítás, kicsinyítés, mozgatás. A jobb oldalon található plusz-mínusz gombokkal nagyítható és kicsinyíthető a görbe. A kék színű nyilat ábrázoló gombok használatával jobbra és balra mozgathatjuk a grafikonunkat, amely egy kiválasztott pontra történő dupla kattintással is kinagyítható. Sebesség, üzemanyagszint, hőmérséklet értékének megtekintése.
A grafikon alsó része az időtengely, amely a görbe adott pontjainak megfelelő sebesség, üzemanyag vagy hőmérsékleti értékek rögzítésének időbeli lefolyását mutatja be. Az egérmutató jobbra-balra mozgatásával egyszerűen megtekinthetjük, hogy egy kiugró csúcssebesség, üzemanyagszint vagy hőmérsékletváltozás mely helyszínen és időpontban következett be. A grafikon alsó részén látható állapotsávon a különböző színű sávok adott üzemállapotokat jeleznek. Megjelenítési színtől függően parkolást, alapjárati üzemet, közlekedést vagy éppen munkagép üres járatát vagy munkavégzését szemléltetik. Grafikon bezárása. A grafikon bezárásához kattintsunk a bezárás gombra. Korábbi útvonalak megtekintése és visszajátszás. Az egy napnál régebbi nyomvonalakat és adatokat a múlt nézetben tekinthetjük meg. Dátum kiválasztása. Ehhez kattintsunk a jobb felső sarokban található múlt feliratú ikonra, majd a naptárból válasszuk ki a kívánt dátumot. Ezt követően betöltődik az adott napon bejárt nyomvonal. Időtengely beállítása. A képernyő alsó részén látható az időtengely. Itt a csepp alakú gombok segítségével beállíthatjuk a megtekinteni kívánt időszakot. Napi grafikon megtekintése. Múlt nézetben szintén elérhető a napi grafikon, így bármely tetszőleges korábbi dátum napi grafikonja megtekinthető és elemezhető. Lejátszás indítása. Az időtengely csepp alakú gombjai mellett látható kis kék nyíllal finomíthatjuk az intervallum beállítását, majd a lejátszás gomb megnyomásával elindíthatjuk a visszajátszást. Státuszkijelző megtekintése. A státuszpanelen a kijelölt időintervallumra vonatkozó közlekedési adatokat tekinthetjük meg. Lejátszási sebesség állítása. A kiválasztott gépjármű közlekedési előzményeit akár 64-szeres sebességen is visszajátszhatjuk. Térkép nagyítás, kicsinyítés, térképnézetek váltása. A jelen módhoz hasonlóan tetszés szerint nagyíthatjuk, kicsinyíthetjük, mozgathatjuk a térképet, válthatunk a térképnézetek között és használhatjuk az automatikus követési funkciót. Lejátszás leállítása. A visszajátszást a szünet gombbal állíthatjuk le. Üzemanyag grafikon megtekintése. A benzinkutakat szimbolizáló ikon segítségével megnyithatjuk az üzemanyag grafikont. Év, hónap kiválasztása. Az előugró párbeszédablakban választjuk ki a megtekinteni kívánt időszakot. Grafikon megtekintése. A grafikon függőleges sávjai a hónap napjait szimbolizálják. A grafikon alatt látható, hogy éppen melyik napot választottuk ki. Üzemanyag lecsapolás észlelése a grafikonon. A piros vonal a teletank szintjét mutatja. A grafikonon egyértelműen látszik, hogy melyik napokon történt tankolás, ha a járművet nem tankolták tele, vagy éppen lecsapolták az üzemanyagot. Kívánt nap kiválasztása, részletes megtekintés. A kiválasztott nap sávjára kattintva betöltődik az adott dátum napi grafikonja, ahol már részletesen megtekinthetőek a rögzített tankolási, fogyasztási és lecsapolási adatok. Jelentések menü használata. A jelentéseket a jegyzettömbikonnal nyithatjuk meg. A jelentések előugró ablakban jelennek meg, ezért előzetesen engedélyezni kell a böngészőben az előugró ablakok megjelenítését. Megtekinteni kívánt időszak kiválasztása. Válasszuk ki a lekérdezni kívánt időszak kezdetét és végét, majd adjuk meg a megállási időt. A megállási időnél rövidebb ideig tartó várakozások nem fognak megjelenni a jelentésben. Ezzel elkerülhetjük, hogy például a közlekedési lámpáknál történő várakozások is megállásként jelenjenek meg a menetlevélben. Fájlformátum kiválasztása. A jelentéseket PDF vagy Excel formátumban is lekérhetjük. Jelentéstípus kiválasztása. Válasszuk ki, hogy milyen típusú jelentésre van szükségünk. Lehetőségünk van menetlevél, üzemidő, tankolási lista vagy hőmérsékleti kimutatások lekérdezésére.
Céges magánutak megjelenítésének kiválasztása. Ha a járműbe beszerelésre került a céges magánút kapcsoló, akkor a cég érdekében felmerült utazásainkat elkülöníthetjük a magáncélú útjainktól. Természetesen a magán és céges utak egy jelentésben is megjeleníthetőek. Ehhez válasszuk ki mindkét lehetőséget. A térképen látható lesz, hogy a rendszer külön színekkel jeleníti meg az egyes útvonaltípusokat. Menetlevél lekérdezés. A menetlevél eléréséhez kattintsunk a menetlevél ikonra, majd az elküld gombra. A menetlevél minden sora egy megállási pontot mutat. Ha valamelyik megállás során tankolás vagy üzemanyag lecsapolás történt, akkor ez az üzemanyag oszlopban zöld vagy piros benzinkút ikonnal van feltüntetve. Ugyanitt a színváltozás mértéke is megtekinthető. A menetlevél végén találjuk az összes adatokat a teljes lekérdezett időszakra vonatkozóan. Üzemidőtáblázat lekérdezés. Most válasszuk ki az üzemidő kimutatást, és kattintsunk az elküld gombra. Az üzemidőtáblázat megmutatja, hogy a vizsgálandó munkagép mennyi ideig volt gyújtás állapotában. Az üzemidőtáblázat tartalmazza a gyújtás ráadás és levétel helyszínét és időpontját. A könnyebb áttekinthetőség érdekében az eltérő üzemállapotokat piktogrammal jelöli a rendszer. A tankolás vagy lecsapolás tényét zöld, illetve piros benzinkutat ábrázoló ikon szimbolizálja. Az üzemidő táblázat végén találjuk a teljes lekérdezett időszakra vonatkozó összesítést. Tankolási lista lekérdezés. Válasszuk ki a tankolási lista kimutatást, amelyet egyszerűen teljes hónapra kiterjedő időszakra kérjünk le. A táblázat soraiban az elvégzett tankolásokat és üzemanyaglecsapolásokat tekinthetjük meg. A korábban bemutatott jelentésekhez hasonlóan a zöld benzinkút ikon jeleníti meg a tankolási, a piros pedig a lecsapolási eseményeket. A lista végén a lekérdezett időszakra vonatkozóan az összesített tankolási adatokat találjuk. Hőmérséklet kimutatás lekérdezés. Válasszuk ki a hőmérséklet kimutatás lehetőséget, majd kattintsunk az elküld gombra. A grafikon fejlécében láthatjuk a hőmérséklet érzékelők számát. A függőleges tengely a hőmérsékletet, a vízszintes pedig az időegységet jelöli. Több nap adatának lekérdezése esetén fehér és szürke függőleges sávok választják el egymástól a napokat. Felső hőmérsékleti határérték elérésekor a határérték fölötti rész pirossal, alsó határérték alatti rész pedig kék görbével kerül megjelenítésre. A grafikon alján található összegző táblázatban a lekérdezett időszakban mért legmagasabb és legalacsonyabb hőmérsékleti értéket, valamint a felső és az alsó határértékek túllépésének időtartalmát tekinthetjük meg. POI funkció használata. A térképes felületen lehetőség van úgynevezett saját POI-k, azaz hasznos helyek felvételére. Megjelölhetünk olyan úti célokat, amelyek felkeresése napi rendszerességgel felmerülő feladat. A POI-k létrehozása a menetlevélben gyors áttekinthetőséget biztosít, ezért eredményesen használhatjuk áruterítő vagy üzletkötői gépjárművek ellenőrzésére. Létrehozhatunk ugyanakkor olyan tiltott helyeket is, amelyek felkeresését munkaidőben nem kívánjuk támogatni. POI-k bekapcsolása. A saját POI-k megjelenítése alapvetően ki van kapcsolva. Húzzuk az egérmutatót a képernyő jobb szélére, a járműválasztósáv alá, és kattintsunk a 3 piros rajszöget ábrázoló ikonra. Ezzel bekapcsoltuk a saját POI-k megjelenítését, amit ugyanúgy ki is tudunk kapcsolni. Új POI felvétele. Az új POI felvételéhez pozícionáljuk a képernyő középpontjára a megjelölni kívánt helyet, majd kattintsunk a zöld plusz ikonra. A négyzet sarkainak megfogásával állítsuk be a kívánt terület mértékét, majd rögzítsük a zöld gomb segítségével. Válasszuk ki a tetszőleges ikont, majd adjuk meg az adatokat. A jelentésben elsődlegesen a hosszú név kerül megjelenítésre, ha azt nem adjuk meg, akkor a rövid név. A POI választó listában a rövid név és az egyéb adatok jelennek meg. Rögzítsük az elküld gomb megnyomásával. Most vegyünk fel egy tiltott POI-t, ahol nem szeretnénk, hogy a jármű megálljon. Ugyanúgy állítsuk be a területet, rögzítsük, adjuk meg a szükséges adatokat, és kapcsoljuk be a tiltott terület opciót.
Látható, hogy az új POI felvételéhez szükséges műveletet kell elvégeznünk a tiltott terület bekapcsolásával. POI területek megjelenítése, elrejtése. Ha szeretnénk megtekinteni egy POI területét, húzzuk az egérmutatót a POI ikonja fölé, vagy kapcsoljuk be a területek megjelenítését a zöld négyzetikonnal. A normál POI területe zöld, míg a tiltott terület piros színnel jelenik meg. A POI választó listában is látható ez a különbség. A tiltott POI behajtani tilos ikonnal van megjelölve. POI szerkesztése. Ha szeretnénk módosítani valamely POI-nk nevét, területét vagy típusát, kapcsoljuk be a szerkesztőmódot a villás kulcs ikonra kattintással, majd válasszuk ki a szerkeszteni kívánt POI-t a listából vagy a térképről. Itt ismét kattintsunk a villás kulcsra, és már szerkeszthetjük is a POI-nkat, hasonlóképpen, mint amikor új POI-t rögzítünk. POI törlése. POI törléséhez szintén szerkesztőmódban válasszuk ki a törölni kívánt POI-t, kattintsunk a villás kulcsra, majd a kuka ikonra, végül pedig erősítsük meg a kérést. Normál és tiltott POI megjelenítése menetlevélben. Ha lekérdezünk egy olyan menetlevelet, amelyben a felvett POI helyszínen megállások szerepelnek, akkor láthatjuk, hogy ezeken a helyeken a postai cím helyett az általunk megadott elnevezések jelennek meg. A tiltott helyen történt megállásokat pirossal és behajtani tilos ikonnal jelöli a rendszer, így könnyen kiszűrhető a szabályszegő magatartás. Beállítások menü használata. A beállítások menübe a képernyő bal oldalán fellelhető szerszámok ikonra történő kattintással léphetünk be. Felhasználói fiók szerkesztése. A felhasználói fiók menüpontban módosíthatjuk a felhasználói nevünket és a jelszavunkat. Megadhatjuk az értesítési e-mail címet, amelyre a rendszer újdonságaival kapcsolatos üzenetek érkeznek. Ebben a menüben határozhatjuk meg a belépésre jogosult felhasználók azon jogait is, amelyek a rendszer szolgáltatásainak használatához hozzáférést biztosítanak. Az admin szintű jelszóval minden funkció és szolgáltatás elérhető. A felhasználói szintű jelszó a beállításokhoz nem enged hozzáférést. A látogatói jelszóval rendelkező felhasználó számára az online nyomkövetésen kívül valamennyi funkció tiltva van. Amennyiben jelszavunkat módosítani szeretnénk, az új jelszót mindkét oszlopban adjuk meg, majd kattintsunk az Elküld gombra. A felület nyelvének kiválasztása. Másik nyelv kiválasztásához kattintsunk a Nyelv menüpontra, majd válasszuk ki a kívánt nyelvet. Járműadatok szerkesztése. A járművek beállításainak módosításához választanunk kell egy járművet. Válasszuk ki a járműadatok menüpontot. Itt módosíthatjuk a kiválasztott jármű ikonját, elnevezését. Most kattintsunk az ikoncsere gombra, majd válasszuk ki a megfelelő ikont. Az ikon kombinálható a rendszámtáblával, de használhatjuk kizárólag a rendszámtáblát is. A rendszámtáblán a szövegmezőbe beírt rendszám fog megjelenni. Véglegesítéshez nyomjuk meg az OK gombot. A beállítások gombra kattintva a járműbe szerelt hőmérsékletérzékelők alsó és felső határértékeit rögzíthetjük. Adjuk meg a kívánt értéket Celsius fokban, majd klikkeljünk az OK gombra. A beállítások véglegesítéséhez kattintsunk az Elküld gombra. Ha az egérmutatót a térképen a jármű ikonja fölé helyezzük, akkor a szövegbuborékban megjelennek a rögzített járműadatok. Közlekedési adatok törlése. Admin szintű jogosultsággal rendelkező felhasználó törölheti a gépjármű közlekedési adatait. A törlés végleges és visszavonhatatlan. Törlést követően a gépjármű közlekedési adatai sem a jelentésekben, sem pedig grafikus formában nem jeleníthetőek meg. Törléshez válasszuk az Adatok törlése menüpontot, adjuk meg a törölni kívánt időszakot, majd kattintsunk a Tovább gombra. A rendszer figyelmeztet bennünket, hogy melyik járműre és milyen időszakra kezdeményeztünk az adattörlést. Amennyiben fenntartjuk a törlési szándékunkat, adjuk meg a felhasználói nevünket és admin szintű jelszavunkat.
A törlés végrehajtásához kattintsunk a Kész gombra. Ezzel az adatokat végérvényesen eltávolítottuk. Szolgáltatások megtekintése. A szolgáltatások menüpontban megtekinthetjük járműveink és igénybe vett szolgáltatásaink listáját. Keresés a térképen. A keresés a térképen funkció használatával adott címre vagy GPS koordinátára kereshetünk. Kattintsunk a bal alsó sarokban található földgömbikonra. Írjuk be a keresett települést, utcanevet, házszámot vagy a postai cím GPS koordinátáit, majd kattintsunk a keresés gombra. A szavak között hagyjunk szóközöket. A cím alapján azonosított földrajzi helyet a rendszer a képernyő középpontjára helyezi. Remélem, a bemutató elnyerte tetszését. Felmerülő kérdéseivel kapcsolatban cégünk munkatársai állnak rendelkezésére. Köszönöm figyelmét! Viszontlátásra! Felhasználói fiók szerkesztése. A felhasználói fiók menüpontban módosíthatjuk a felhasználói nevünket és a jelszavunkat. Megadhatjuk az értesítési e-mail címet, amelyre a rendszer újdonságaival kapcsolatos üzenetek érkeznek. Ebben a menüben határozhatjuk meg a belépésre jogosult felhasználók azon jogait is, amelyek a rendszer szolgáltatásainak használatához hozzáférést biztosítanak. Az admin szintű jelszóval minden funkció és szolgáltatás elérhető. A felhasználói szintű jelszó a beállításokhoz nem enged hozzáférést. A látogatói jelszóval rendelkező felhasználó számára az online nyomkövetésen kívül valamennyi funkció tiltva van. Amennyiben jelszavunkat módosítani szeretnénk, az új jelszót mindkét oszlopban adjuk meg, majd kattintsunk az Elküld gombra. A felület nyelvének kiválasztása. Másik nyelv kiválasztásához kattintsunk a Nyelv menüpontra, majd válasszuk ki a kívánt nyelvet. Járműadatok szerkesztése. A járművek beállításainak módosításához választanunk kell egy járművet. Válasszuk ki a Járműadatok menüpontot. Itt módosíthatjuk a kiválasztott jármű ikonját, elnevezését. Most kattintsunk az Ikoncsere gombra, majd válasszuk ki a megfelelő ikont. Az ikon kombinálható a rendszámtáblával, de használhatjuk kizárólag a rendszámtáblát is. A rendszámtáblán a szövegmezőbe beírt rendszám fog megjelenni. Véglegesítéshez nyomjuk meg az OK gombot. A beállítások gombra kattintva a járműbe szerelt hőmérsékletérzékelők alsó és felső határértékeit rögzíthetjük. Adjuk meg a kívánt értéket Celsius fokban, majd klikkeljünk az OK gombra. A beállítások véglegesítéséhez kattintsunk az Elküld gombra. Ha az egérmutatót a térképen a jármű ikonja fölé helyezzük, akkor a szövegbuborékban megjelennek a rögzített járműadatok. Közlekedési adatok törlése. Admin szintű jogosultsággal rendelkező felhasználó törölheti a gépjármű közlekedési adatait. A törlés végleges és visszavonhatatlan. Törlést követően a gépjármű közlekedési adatai sem a jelentésekben, sem pedig grafikus formában nem jeleníthetőek meg. Törléshez válasszuk az Adatok törlése menüpontot, adjuk meg a törölni kívánt időszakot, majd kattintsunk a Tovább gombra. A rendszer figyelmeztet bennünket, hogy melyik járműre és milyen időszakra kezdeményeztünk az adattörlést. Amennyiben fenntartjuk a törlési szándékunkat, adjuk meg a felhasználói nevünket és admin szintű jelszavunkat. A törlés végrehajtásához kattintsunk a Kész gombra. Ezzel az adatokat végérvényesen eltávolítottuk. Szolgáltatások megtekintése. A szolgáltatások menüpontban megtekinthetjük járműveink és igénybe vett szolgáltatásaink listáját. Keresés a térképen. A keresés a térképen funkció használatával adott címre vagy GPS koordinátára kereshetünk. Kattintsunk a bal alsó sarokban található földgömbikonra. Írjuk be a keresett települést, utcanevet, házszámot vagy a postai cím GPS koordinátáit, majd kattintsunk a keresés gombra. A szavak között hagyjunk szóközöket. A cím alapján azonosított földrajzi helyet a rendszer a képernyő középpontjára helyezi.
Remélem, a bemutató elnyerte tetszését. Felmerülő kérdéseivel kapcsolatban cégünk munkatársai állnak rendelkezésére. Köszönöm figyelmét. Viszontlátásra!